És akkor ez a kettőség, hogy közben igen, a sportpszichológusok felé való pozitív attitűd az változik, de hogy vannak azért még olyan szegmensek, olyan szereplői, akik mondjuk inkább távol tartják a sportolóikat. Sajnos hallottam olyan egyesületről, ahol az edző kimondta a sportolók felé, hogy aki azt látja, hogy elmegy a sportpszichológushoz, az nem lesz kezdő. Úgyhogy azért van még mit változtatni, vagy változni ebben a közegben, de hogy többségében azért egyre nyitottabbak a sportolók a sportpszichológusok irányába. Sziasztok! Itt vagyunk Marosi Géri után egy újabb sporttematikai podcasttel. Most Kis Andrással, sportpszichológussal és az MTS-sel tanársegédjével fogunk beszélgetni sportpszichológiáról elsősorban, illetve még egyéb sporttematikájú dolgokról. Szia! Szervusz, üdvözlöm a hallgatókat, köszönöm a meghívást. Először is szeretnélek megkérdezni, Magyarországon körülbelül mikorra tehető az, amikor úgy komolyabban elkezdtek foglalkozni a sportpszichológiával, illetve hogy ennek mi volt a háttere, hogy miért kezdtek el vele foglalkozni így mélyebben? Aha. 2007-ben indult el az egyetemi képzés, szakirányú továbbképzés formájában, de már azért ezt megelőzőleg is voltak olyan pszichológusok, akik már foglalkoztak, főleg a magasabb szintű sportolókkal, de hogy magát a sportpszichológia megszületését Magyarországon ilyen formában, ez a 2007-re tehető, akkor indult el a szakirányú továbbképzés, és azóta tulajdonképpen töretlenül már egyre inkább beivódott a sport és a közéletbe is egyébként, hogy sportpszichológussal való együttműködés különböző szintű sportolók esetében már egyre inkább elfogadottabbá vált. Az, hogy miért is alakult ki, vagy hogy hogyan jelent meg, ennek inkább van egy olyan sport történeti változása is, ahogy egyre inkább specializálódtak a sportok, és egyébként annak fényében, hogy például fizikai, technikai, taktikai területen már egyre inkább elérték a végpontot, vagy az emberi teljesítőképesség határát, tulajdonképpen felismerték azt a sporttudományon belül, hogy a sportpszichológiának egy átfogó, egy struktúrált, egy megalapozott sportpszichológiai tudománynak minél nagyobb hatásfoka tud lenni az elit sporton belül, meg egyébként akár az amatőr sporton belül egyaránt, és így tulajdonképpen megerősödött ez a tudományterület. És egyébként ez a mentális felkészítés, amit igazából végeztek sportolókkal, ez miben segít leginkább? Hát nyilván ez többségében egyénfüggő, nagyon sok különböző területe van a sport életnek, ahol egy sportpszichológus tud segíteni. Itt legyen szó akár egyéni tanácsadásról, vagy akár csoportos, vagy csapat foglalkozásokról, de azért ez nagyon változó, hogy egyébként egy egyesületen belül dolgozunk, magánrendelésen belül dolgozunk, akár egy valamilyen kiemelt akadémián, valamelyik sportág kiemelt akadémiáján dolgozunk, de akár lehet dolgozni edzőkkel, szülőkkel, különböző pszichoedukációt tartani, úgyhogy nagyon változatos munka tud lenni, nyilván bele is tudunk menni részleteiben is, de ez tényleg attól függ, hogy éppen kivel, milyen célból tudunk foglalkozni. Az, hogy egyébként témákat tekintve azért nagyon sok esetben mondjuk a szorongással való megküzdés, de itt is nagyon sok sajátosság tud megjelenni, de itt az önbizalom és a motiváció, mint témakör nagyon gyakran elő szokott kerülni, de sok esetben egyébként, ha csapatról vagy csoportról van szó, akkor a kommunikáció is meg tud jelenni. A pszichoedukáció formájában pedig tényleg nagyon sok változatos téma tud megjelenni tényleg a célközönség függvényében. Én például majd a doktori folyamatomat, doktori hallgatóként én a sportsérülésekre, illetve azoknak a kialakulásában, megküzdésében, prevenció, intervenció formájában, vagy témájában fogok dolgozni. Ez is egy olyan terület, ahol a sportpszichológusoknak más tudományágak képviselőivel együtt nagyon jól együtt tudunk dolgozni. És egyébként, hogyha sportolókkal dolgozol együtt, akkor inkább egyénileg, vagy vannak ilyen csoportos megoldások is? Mi a jellemzőbb? Az én esetemben én főleg egyéni formában dolgozom sportolókkal. Egyrészt egy pszichológiai központnak is a tagja vagyok, szakembere, és tulajdonképpen a központon keresztül tudnak időpontot foglalni nem csak hozzám, hanem más kollégáimhoz
is, de egyébként külön is meg tudnak keresni. Van, amikor korábban én különböző sportakadémiákon dolgoztam, ott például voltak csoportos csapatfoglalkozások is különböző időszakonként, úgyhogy ez tényleg, az én esetemben inkább az egyéni munkafolyamatok a jellemzőbbek, de sok esetben tényleg a csoportos csapatfolyamatok is meghatározóak tudnak lenni, hiszen tényleg az, hogy ki milyen szerepet tölt be, elégedette a szerepével, hogyan kommunikálnak a csapaton belül, és nem is feltétlenül csak a sportolókról van szó, hanem akár az edző és a sportolók közötti kommunikációról, de sok esetben akár olyan szinte már szervezetfejlesztési feladata is lehet egy sportpszichológusnak, hogy tulajdonképpen a különböző stábtagok között milyen elakadások lehetnek, milyen információ nem megy át, ott milyen problémák vannak, hogyan lehet ezeket normalizálni, és hogy a sportoló, illetve a sportegyesület érdekében optimalizálni ezeket. És nekem ebből adódik a kérdés, hogy inkább a sportegyesületek, akadémiák, stb. Azok, akik felkeresnek egy pszichológust, hogy dolgozzon náluk és segítse ezt az együttműködést, vagy maguk a sportolók külön az akadémiától, meg egyéb szervezetektől függetlenül keresnek meg. Is tulajdonképpen azoknál az akadémiáknál én úgy tudom, hogy törvényileg a TAO által támogatott kiemelt akadémiáknál előírásszerű, hogy valamilyen mentális segítő szakember jelen legyen a szakmai stábban. Így egyébként van is egy talán 21-es vagy 22-es magyar kutatás tanulmány is, részben Smohai Máté és Harsányi Szabolcs Gergő vezetésével, de hogy ott több pszichológus kolléga is részt vett a kutatásba. Azt vizsgálták meg tulajdonképpen, hogy akik találkoztak sportpszichológusokkal, és akik nem, hogy milyen megítélésük van a sportpszichológusokkal szemben, és igazából azok, akik találkoztak, igazából pozitív benyomást keltenek, és ebben azért nagy szerepe van annak, hogy a 2020 vagy 21-es törvény szerint, hogy alkalmazni kell sportpszichológusokat, így jelen vannak ebben az akadémiai rendszeren belül is. Az más kérdés, hogy például hozzám is jár olyan sportoló egy kiemelt akadémiáról, a sportágat direkt nem mondom, csapatot meg pláne, aki mondjuk nem tud együttműködni azzal az adott szakemberrel, ezért felkeresett egy másik szakembert, jelen esetben engem. Ez egyébként nem feltétlenül mondjuk a szakember kritikája. Én például az első alkalmak során felszoktam hívni a figyelmet a sportoló a kliens felé, vagy a kliens számára, hogy előfordulhat, hogy nem vagyok neki szimpatikus. És ez nem feltétlenül a szakértelmemnek, vagy a szaktudásomnak szól, hanem így alapvetően a benyomása rólam. Ezt el kell fogadni szakemberként, és szíve joga természetesen a sportolónak, és akkor igazából én abban tudok segíteni, hogy ajánlok neki egy másik szakember, és lehet, hogy mondjuk ilyen akadémiákon is ez van. Habár egyébként sajnos hallottam olyan negatív példát is, és akkor ez a kettőség, hogy közben igen, a sportpszichológusok felé való pozitív attitűd az változik, de hogy vannak azért még olyan szegmensek, olyan szereplői, akik mondjuk inkább távol tartják a sportolóikat. Sajnos hallottam olyan egyesületről, ahol az edző kimondta a sportolók felé, hogy aki azt látja, hogy elmegy a sportpszichológushoz, az nem lesz kezdő. Úgyhogy azért van még mit változtatni, vagy változni ebben a közegben, de hogy többségében azért egyre nyitottabbak a sportolók a sportpszichológusok irányába. Sportágak között egyébként látsz bármiféle eltérést, hogy van, ahol jellemzőbb, hogy felkeresnek sportpszichológusokat, vagy pont ahol leginkább ellene vannak, vagy nincs ilyen fajta eltérés? Az én személyes benyomásom szerint nincsen ilyen, azért látni kell, hogy az egy nagyon nagy segítség tud lenni a sportolók számára, hogyha mondjuk az adott egyesületen belül van egy alkalmazott szakember, mert egyébként magánellátásban tud olyan költsége lenni ennek a szolgáltatásnak, ami mondjuk egy átlagos magyar háztartás számára mondjuk ez megterhelő tud lenni, úgyhogy ilyen szempontból az egy nagyon üdvözítő dolog, hogy ezek az akadémiák többségében alkalmaznak sportpszichológusokat. Az, hogy ilyen sportági eloszlás lenne, ez szerintem kevésbé. Hogyha a magánellátást nézzük, egyébként ott sem feltétlenül mondjuk a fehér galléros, vagy a magasabb költségvetéssel bíró sportolók keresik fel a szakembereket, az én tapasztalatom szerint. Vannak, akik különböző sportágakban, alacsonyabb osztálynál is egyébként azt érzékelik, hogy szükségük van erre a fajta felkészítésre.
ami szerintem tök szuper tud lenni. Nyilván egyébként ugyanolyan jelentősége van mondjuk az én megélésem szerint egy olimpikonnal való közös munkával, mint például egy U16-os bármilyen sportágú, hát ugyanaz az élmény, ugyanaz a kihívás tud lenni, és ugyanolyan értékes nyilván mind a két ember, meg mind a két célja. Hát gondolom nem mondhatsz konkrétumokat, ugye értelemszerűen, de esetleg tudnám mondani nagyjából olyan problémákat, amivel leginkább felkeresnek, tehát gondolom azért a teljesítménykényszer, meg hasonlók azért valahol az élen vannak. Abszolút, abszolút. Az, hogy nem jön ki a teljesítmény az adott időszakban, hogy egyébként rosszul reagál különböző versenyszituációkban. Például edzésen nagyon jól mennek a feladatok, de a versenyszituációban például túlizgulja, olyan negatív, akár érzések és gondolatok jönnek előtérbe, vagy kerülnek előtérbe, amely gátolják a viselkedés tulajdonképpen, ami ugye a sportteljesítmény, és hogy nagyon sok esetben ez van a fókuszban. De azért nagyon sok esetben különböző személyközi kapcsolatok révén, akár az edzővel való kapcsolatot, de akár az otthonról lévő presszió hatására például az önbizalom és a motiváció csökkenése is tud nagyon gyakori téma lenni, illetve a szorongással való megküzdés, az meg nagyon egyedi tud lenni, hogy egyébként úgy általánosságban a szorongás az élet számos területén jelen van, vagy a felkészülési időszak mely formájában. Ugyanakkor egyébként van olyan sportoló, aki azért keres meg, mert mondjuk 15-6-7 éves, és azon gondolkodik, hogy hát ebben nem biztos, hogy van jövője, vagy legalábbis nem tudja elérni azt a célt, amit kitűzött magának 5 évesen, 6 évesen, és hogy azon gondolkodik, hogy felhagyjon a sportággal, vagy éppen pont egy megerősítés kell, és akkor ilyenkor tulajdonképpen itt nyilván én abban tudok neki segíteni, hogy a saját hangját megtalálja, hogy ő mit is akar valójában, és hogy én nem presszionálom, hogy egyiket vagy a másikat válaszol, hanem pont, hogy ő meg tudja hozni azt a saját döntését, amivel együtt tud élni, amit magáénak érez, amivel jól tud lenni. Úgyhogy tényleg számos példa van. Még amit én mondtam, ezt a sportsérülés utáni szorongás, és nyilván ott, hogyha már olyan szinten változik, hogy például a depresszió is elég gyakori tud lenni, akkor én például önmagában sportpszichológusként már azért az a kompetencia határomat feszegeti, akkor inkább akár egy olyan sportpszichológushoz tovább küldeni, aki mondjuk klinikai szakpszichológus és kompetens a témában, vagy pedig akár sportpszichológiai tudás nélküli klinikai szakpszichológushoz, azért mérlegelni kell a témákat, például azért bizonyos sportágakban mondjuk a testképzavar az mondjuk relevánsabb, vagy gyakoribb, mint az átlag populációban. Az is egy olyan téma például nekem a sportpszichológiai végzettségemmel, amivel nem vagyok kompetens együtt dolgozni, olyankor is szerencsére már vannak azért olyan szakemberek, akik a bizalmamat élvezik, és tudom, hogy jó szakemberek, és akkor nyilván jó szívvel tudom ajánlani a kliensnek is, hogy oda menjenek. Szerinted a médiának a hatás, illetve leginkább a közösségi médiának a hatása lehet egy olyan dolog, ami a sportolónak a karrierjére hosszú távon kihathat mentális okok miatt, tehát mondjuk egy olyan extra plusz nyomás helyez rá, ami miatt nem tud úgy teljesíteni, mint ahogy anélkül tudna? Abszolút lehet ez hatással, pozitív és negatív hatással egyaránt. Az, hogy hogyan használja a sportoló vagy a média hogyan használja a sportolót, és a sportoló hogyan használja a médiát, ez egy fontos kérdés, és lehet, hogy ebben mind a két félnek, vagy közösségnek előre kellene lépni. Az, hogy például a média túl nagy figyelmet, vagy túl nagy terhet rak a sportolóra, az például lehet egy nagyon zavaró hatás, hogy például mindenféleképpen eredményt kell szolgáltatni, körülmények
ettől függetlenül, és hát közben pedig a körülmények nagyon fontosak, hogy azért nem mindegy, hogy nem tudom, szembeszéllel kell teniszezni, vagy nem tudom, vagy zivatarban kell focizni, hát akkor a taktika változtatást igényel, másfajta játékot kell, nem mindegy, hogy sérült-e a sportoló, vagy nem sérült, azért nagyon sok esetben nem halljuk, hogy milyen sérülésektől is szenved a sportoló, a média azt nem feltétlenül tudja, és utána, hogyha nem éri el azt az adott eredményt, amit elvártak tőle, akkor megy a savazás a média részéről, hogy mehet, vagy ilyen negatív visszhangja lehet az egésznek, közben pedig az egész képet nem tudja. Úgyhogy ilyen szempontból abszolút lehet negatív hatással az, hogy például gyakran megjelenik fiatalabb sportolóknál, hogy mondjuk a közösségi médiát, vagy a mobiltelefon használat és ezáltal a közösségi médiát azt hogyan használja, például az alvásra igen komoly hatással van. Például, hogy éjszaka elalvás előtt, vagy elalvás helyett igazából még 2-3 órát különböző platformokon töltene, és hát az alvás az nagyon nagy mennyiségben, vagy nagyon nagy mértékben meghatározza amúgy a teljesítményt, a regenerálódást, úgyhogy az meghatározott szereplője ennek. De egyébként az önbizalomra is nagyon nagy hatással tud lenni a média, hiszen például sok esetben nagyon kiragadott képeket, történeteket használ fel a média, és ilyen szempontból elveszítheti az önbizalmát az a sportoló, hogy úristen, például XY-nak sikerül, tök könnyedén sikerül, én pedig napról napra vért izzadok az edzéseken, és nem jön ki ez a teljesítmény, alkalmas vagyok-e például. Úgyhogy ilyen szempontból ez is. De például a testképzavar is egy olyan szempont, ami például a médiának az, hogy milyen képet közvetít, milyen ideális vagy elvárt képet közvetít az adott sportolóról vagy emberről, igenis hatással tud lenni. Azt azért hozzáteszem, hogy ahogy készültem az adásra, így a média vonatkozásába, viszonylag kevés olyan kutatást találtam, aztán lehet, hogy ez az én hiányosságom, vagy rosszul kerestem, ami kifejezetten a közösségi média, vagy a média és a sportoló mentális egészségét kapcsolja össze, mármint tényleg sporttudományi szempontból, inkább az átlag populációt vizsgálták, úgyhogy sok esetben abból indulnak ki, de például az alvást azt kifejezetten nézték, hogy az hatás, a közösségi média használata hatása van az alvás pedig a teljesítményre, de nyilván itt még több kutatást kell elvégezni, Magyarországon mindenképpen, az biztos. És vannak olyan praktikák, amiket próbálsz beépíteni minél több sportolónál, akikkel együtt dolgozol, vagy egy olyan alapvetés, amire érdemes figyelni, akár azoknak is, akik csak néznek minket, és beépíthetik a mindennapjaikba? Abszolút. Sok esetben egyébként mondjuk a közös munka valamennyi pszichoedukációval is tarkítva van, pont azért, mert egyébként különböző fogalmakat, mi a szorongás, mi a stressz, mi a jó stressz, mi a rossz stressz, mik azok a dolgok, amik kontrollálhatóak, mik azok, amik kívül esnek a kontrollon. Például az időjárás, mondjuk egy labdarúgó, vagy például a pálya minősége, az akár egy kosárlabdázó, vagy egy kézilabdázó esetében egy olyan körülmény, ami egyébként kívül esik a kontrollon, és ezáltal nyilván egyébként egy rossz minőségi pályára oda kell figyelni, de hogyha a gondolataink nagy mértékben elterelődnek olyan dolgok felé, amit nem tudok kontrollálni, ez akár a bírói döntés lehet, a közönség reakciója, és a többi, úgy egyébként nagyon sok olyan tényezőtől lekerül a fókusz, amit közben meg tudok kontrollálni. Legyen az például a hozzáállás, a motiváció, például a megfelelő belső beszéd kialakítás, ami tulajdonképpen olyan belső monológok, amiket mindenki használ, és hogy ezek jól tudják irányítani akár a figyelmet, és ezáltal magát a viselkedést is. Különböző relaxációs technikák. Szerintem az egy olyan alapcsomag tud lenni, a maga a relaxáció, ami nagyon sok sportoló számára egy olyan alapcsomagot tud kapni, amivel akár a pillanatnyi feszültséget tudják oldani, vagy egy nagyon fontos pillanat előtt, legyen az a kosárlabdázónál a büntető, kézilabdázónál szintén a büntetődobás 11-es előtt, a labdarúgónál, volt is talán Cristiano Ronaldónak a pulzus száma mennyivel csökkent, mondjuk ott azért el is telt pár, 1-2 perc talán, de hogy a 180-ról lement 100-ra, valami hasonló, és azért ő a szabadrúgásai előtt is ott a légző vagy egy nagy légzést azt ő szokott végezni.
Úgyhogy azért vannak olyan alapvetőségek, tényleg így a szorongáscsökkentés, a relaxáció által, a megfelelő belső beszéd, akár a megfelelő rutinok kialakítása, ami szintén egy kontrollállapotot, egy biztonságos környezetet tud kialakítani az általános sportoló. Úgyhogy vannak olyan alapvetések, amiket jó szívvel tudok mindenkinek ajánlani. Azt fontos talán megemlíteni, hogy alapvetően nem feltétlenül akkor keresnek fel sportolók, sportpszichológusokat, amikor valamilyen probléma van, amikor ég a ház, hanem azért, mert jobbak szeretnének lenni, és volt már több olyan sportolóm, aki egyébként fizikailag, technikai, taktikailag, egyébként magánéleti szempontból is rendben volt, de azt érzi, hogy ez lehet még az a plusz, akár az 1,2 másodperc, amellyel el tudja érni azt a célt, amit kitűzött maga elé. Mi lehet szerinted, korábban említetted, hogy egyre több ember jár el sportpszichológushoz, a sportolók közül, gondolom ez leginkább az élvonalra vonatkozik, akik ugye ezt megengedhetik, akár akadémián keresztül, szóval, hogy szerinted mi lehet az oka, mondjuk így, annak, hogy egyre többen próbálják meg ezt megtenni, illetve mi az, amivel ki lehet zökkenteni igazából egy olyan sportolót, aki azt mondja, hogy ő nem akar elmenni, de végül meggyőzheti. Szerintem a médiának ilyen szempontból nagy szerepe van, vagy hát aki a médiát erre használja, például Szilágy Áron egy nagyon jó eset, aki már évek óta, sőt az elmúlt 3 olimpián, vagy 4 olimpián is már olimpiára szakemberrel készült fel. Úgyhogy nyilván ezek olyan hiteles emberek, akik Szilágy Áron maga is pszichológusként végzett a legjobb tudomásom szerint, akiknek van hangjuk, akik fel tudják hívni ennek a fontosságára a szerepé, ennek a szolgáltatásnak, vagy együttműködésnek a fontosságára fel tudja hívni a hallgatók figyelmét, a sportolók figyelmét. Ezen kívül az, hogy meggyőzni valakit, azért az nem feltétlenül szerencsés. Nyilván megismertetni azt, hogy milyen lehetőségek vannak. Azért sok esetben a posztszocialista országokban a pszichológushoz járás, az nagyon sok esetben hát valami probléma van, vagy bolond vagy bolond vagyok, és akkor megyek el szakemberhez, és hogy ez nyilván egyébként a történetből is vagy a történelemből is fakad, vagy a rendszerből is fakad, de egyébként egyre inkább megváltozik az ehhez való attitűd, és tulajdonképpen azt, hogy minél több ilyen tartalom elérhető, és hogy ennek a változatosság, a sokszínűsége megmutatható és látható a különböző platformokon. Én úgy gondolom, hogy ez és akár a kiemelt vagy híres sportolóknak az élményei, elbeszélései is tudnak egy olyan meggyőző erővel bírni, hogy igen, ez hasznos tud lenni bizonyos esetekben. Van, aki szerintem más eszközt használ annak érdekében, hogy mentálisan jelen, vagy jó formában tudjon jelen lenni a teljesítményhelyzetekben. Valaki akár a vallást hívhatja segítségül, valaki más spirituális vonalon eszközzel találja meg a jólétét. Szerintem ezek mind szuper dolgok. Nyilván a pszichológiának mondjuk a spiritualitáshoz képest azért sokkal több olyan sporttudományi adata van, evidenciája, amellyel alá tudja támasztani például ezeknek az eszközöknek a hatékonyságát. Nyilván nem megsértve azt, aki mondjuk van más spirituális vonal, vagy valamilyen spirituális vonalon indul el, hogyha az számára hatékony, hatásos, akkor nyilván használja az, de ezek a platformok sokat tudnak segíteni. Egyre inkább elterjedt egyébként a különböző médiaplatformokon, a szakemberek reklámozzák magukat, feltüntetik, hogy milyen célból, milyen eszközökkel dolgoznak, úgyhogy szerintem ez az, ami elegendő, és nem kell és rátukmálni senkinek. Mondtad egyébként, hogy 2007 óta indult el itthon ennek a igazából bővebb tanulmányozása. Szerinted már felzárkózott a többi országhoz, vagy nagyjából ilyen átlagot produkál Magyarország ezen a téren? Erről mit tudsz mondani? Érdekesek egyébként, hogy így maga a sport pszichológiájával való foglalkozás már a 19. század végén megkezdődött,
és ott az első kutatások, vagy hát Norman Tripletthez kapcsolódik. Ő nem csak az első szociálpszichológiai kísérletet végezte, hanem az első sportpszichológiai kísérletet is a 19. század végén, de már ilyenkor egyébként Pudinszky Károlynak is van az Akaratfejlesztése című könyve, talán 1884-85 környékéről, ahol már egyébként megjelenít olyan pszichológiai faktorokat, amelyek így ilyen előfutára tud lenni a magyar irodalomba. Úgyhogy azt látni kell, hogy mondjuk a nemzetközi irodalomhoz képest, vagy történelemhez képest Magyarországon is megjelent már ennek a fontossága, vagy jelentősége azonos időben. Az, hogy mondjuk hogy a szocializmus talán visszavethette ennek irányába való kutatásokat, lehetséges egyébként, kevésbé van meg. Azt tudom, hogy a 20. század elején is például Hepp Ferencnek is vannak olyan könyvei már, vagy kiadásai, amelyek szintén így az aktuális irodalomban így megjelenik, így a nemzetközivel párhuzamosan. Az, hogy máshol jelen időben több forrás van erre, az elképzelhető. Azt tudom, hogy az idei olimpiai csapattal volt egy darab sportpszichológus. Az, hogy kérdeztem is egyébként másokat, hogy van-e valamilyen információjuk, hogy máshol több van, több az adott olimpiai bizottság több szakembert biztosít, erre nem találtam információkkal. Valószínűleg egyébként az is benne van már, hogy az adott sportolók konzultálnak, akár online, akár személyes formában ezen időszakok alatt a saját sportpszichológusokkal. Az, hogy lehet, hogy finanszírozás szempontjából más kérdés van. Azt tudom, hogy van egy kedves barátom, aki Spanyolországban dolgozik, és például ő mondta, hogy a Villarreal a labdarúgó akadémiáján, ott például 4 vagy 5 sportpszichológus található meg, míg átlagosan mondjuk egy magyar sportakadémián legfeljebb 2 az én tudomásom szerint, mint szakember. Úgyhogy valószínűleg inkább az integrálása, hogy milyen szinten integrálódnak ebbe a rendszerbe, az jelenik meg. És ez csak az alkalmazott vonal. Az, hogy sporttudományi szempontból egyébként akár az MTS-én is folynak, a doktori iskolába is tudnak már csatlakozni olyan sportpszichológusok, akik ezt magasabb szinten szeretnék kutatni a különböző területeit. De például 2022-től már a Károly Gáspár Református Egyetemen, illetve a Pécsi Tudományegyetemen is indítottak sportpszichológiai szakképzést. Úgyhogy ilyen szempontból egyre több helyen jelenik meg Magyarországon is. Az, hogy összehasonlítás szempontjából, azt sajnos kevésbé tudom, azért azt feltételezem, hogy a finanszírozás szempontjából máshol több erőforrás fordítanak erre. Arra szeretnélek akkor még most így a beszélgetés végén megkérni, hogy ha valaki készül bármilyen sporttevékenységre, ami mondjuk a saját mércéjével nagy, de nem feltétlenül mondjuk olimpiára készült, de mondjuk meghatározó, hogy egy félmaratont szeretne futni, vagy egy maratont, nekik mit tudnál konkrét dolognak tanácsolni, amit a mindennapokban csináljanak, mert érdemes a sport mellett ugye a mentális egészséggel foglalkozni. Talán az, hogy minél konkrétabban határozzák meg a céljaikat, legyen az rövid, közép és hosszú távú cél, olyan célokat határozzanak meg, amelyek jól mérhetőek, amelyek kontrollálhatóak, amelyekhez tud különböző segítségeket, akár valamilyen külsős szakembert is. Ez nem feltétlenül mentális dolog, de például, hogy nem mindegy, hogy reális is legyen a cél, nem mindegy, hogyha most kezdek el sportolni, akkor 1 hónap múlvára akarom elérni a félmaratoni szintet, vagy fél év múlva, és hogy ilyen szempontból a pontos célok kialakítása az, hogy meghatározó jelentőségű, a pihenésre szánt idő is meghatározó tud lenni, szóval ne csak a sporttal törődjön, hanem igazából tudjon egy ilyen mentális leválás is tudjon megtörténni a sportról, hogy fel tudjon töltődni, regenerálódni tudjon, és tulajdonképpen a relaxáció valamelyik formáját alkalmazni, akár a sportolás követően, akár a mindennapjaiba beépíteni. Úgy gondolom, hogy ez mindenki számára előnnyel, pozitívummal tud járni. Rendben, nagyon szépen köszönöm a tanácsokat, és azt is, hogy eljöttél hozzánk. Én köszönöm a meghívást, köszönöm. A továbbiakban majd még jönni fog egy videónk, ahol 2 korábban bemutatott vendégemmel egy közös beszélgetésben fogunk beszélgetni majd a sport és a
pszichológia kapcsolatáról, úgyhogy majd tartsatok velünk akkor is.